De nagyon rezeg. Kikír, na. Csak fiú. Na, hello mindenkinek. Sziasztok. Itt vagyunk megint újra. Réges. Megint. Igen, mínusz 8 fok van legalább, meg vagyunk, szarrák vagyunk. Ja. Folyik a takony mindenfele. De miért veszed ennyire lentről? A tokám benne legyen, vagy mi? Úgy már jó, elmúlva. Elmúlva. Na szóval. Most te csipogtál? Én sose csipogok, én rezgek. Mennyi? Ja. Itt vagyunk, meg ott vagy leszünk, meg amott. Ja. Lesz egy Reméltek kis bike check, ha minden igaz. Ja. Talán még bicózunk is. Bár nem túl sokat, mert 3 óra. 3 óra Múlt. már múlt is. Úgyhogy nyomassuk, mert Hogy varjunk. hamar besötétlik. Ja. Ja! Na, Jó. na, Na. lássuk akkor Romeo bike checkjét. Tedd már ezt a szart. Kitört a okán! Nem. Hello. My name is Romeo. Elképzeltem. Jó. De jó van, nyomasd. Jó. Hello ladies and gentlemen, my name is Romeo Kende. This is my bike. Fuck. Na szóval. Ez kurva fáj. Ez egy Stolen Score 13-as váz, 28-as felső csőhosszal. I don't fucking know mekkora alsó és a többi. Kurva unalmas lesz, van majdnem minden Stolen. Kigondtam volna, ez egy Stolen hajtókar, ez egy Stolen lánctányér. Primo lánc, nagyon feszes. Na szóval, figyelj már, bazd meg! Nem fókuszál rá. Na, nekem is egy shadow pedál, mert Tomi lekopizta tőlem. Azt mondja, egy Caldi hátfülső, Nem is elől és hátul. Igen, a hátsó az már kb. 50%-os. Baszom! Hát egy kicsit talán. Stolen I don't fucking know milyen felni, de dupla falu. Aztán azt mondja, van nekem egy Superstar tölcsavaros hátsó agyam. Igen. Stolen nem tudom milyen első agy, nagyon érdekes. Ugyanolyan Stolen villám, mint Tomikának, csak. Ja. Azt mondja, egy szalt, olaj, színű, foltos, faszom tudja, felültöltős, Stutzné, Vortex, villacsavarral, ezt nézzétek. Ez egy igazi Shadow. Ja nem, ez Velvárt. Nem baj, ez egy Velvárt, 9.5 magas, 30 éves kormány. Van nagy. És azt mondja, üvegszilánkba léptem. Shadow combo ülés, azt már nem tudom, hogy milyen, de Shadow combo ülés és nagyon raj, őszi mintázattal rendelkezik. Ja. A szép fiú. És azt mondja. Ennyi. Na szóval, itt a kis biciklim. Egy VTB Warriors 2075-ös váz. Igen. Elő-hátul Shadow Raptor agy. Rivópegekkel és agyvédőkkel. Hátul egy éklet Bondi felni. Stolen külsővel. Elő meg egy Fly felni Stolen külsővel. Akkor egy Stolen villa. Nem tudom milyen. Egy Fit felültöltős befogó. És egy Shadow anyas 9.5-ös kormányocska. Shadow markolattal. Akkor egy éklet tibia hajtás, Shadow pedállal, és egy Shadow csapádja, egy Primo ülés, Stolen üléscsővel. Ja, ennyi. Ja. Aha. Mondtad milyen lánctányérod van, te barom? Ja, és egy Cult lánctányér 25-ös. Shadow lánc. Shadow lánc. Ja. Ja. Csá, hello, szevasz.
Remélem defektem lesz, mert valamelyik paraszt. Ez rimmelt! Csapolj bele! Jó féle! Van egy köcsög. Ott is van, látod, még ott is van egy üvegszilánk. Hát, Ott van 1000 darab üvegsilánkot szedtünk össze, mert valaki itt töri össze a piramis előtt. Hol máshol? Igen. Vakon bele! Amit láthatunk tőled? Nem tudom. Figyelj. Hát ennyi itt a munka. Jaj, de jó, hogy valakinek kesztyűben van. Igen, ez gyönyörű kezdés volt, Tomi. Jó, hát be kell melegetni. Egy üvegszilánk. A lényeg, hogy nem akad ki. Ezt nem a 180-at bassza el? Ó, hogy cseszerincs meg. I was fight. Hogy áll a lábad? Hogy ezt itt csak szüktem? Ó, de remek volt! Majd holnap! Hát bazd meg akkor a hónapot. Jó fiúk. Hoppá, hoppá, hoppá. Várj már! Úristen! Sütjó! Jó, cukcsi? Ja, végre. Puszcsi. Faszomba már! A faszomba már! Most ezt veszed? Ja, Miért? nem tudom. Olyan rohadt hideg van, nem hiszem el. Ez egy buzi! Ja. Na, mit akarsz? Hát én magam se tudom. Meleget. Ja, azt. Azt mondja, 450-ezni akar. És 450-ezett. Most ez mi a fasz? Te figyelj vagy. Undorító volt. Ez az fiam, ez az. Kurva anyja! Nem hiszem el! I believe I can fly! I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. Ez rossz, mikor a fika a szádon keresztül távozik. Hú. Ez egy küllő. Grat! Mata! A kedvem is olyan szar.
Ó, jó hideg van. Ja, Itt vagyunk, arrébb jöttünk. Itt vagyunk az Ófalu és Békásmegyar határán. a nagy patikán. A nagy patikán. Remélem És látszódik, tényleg. hát nem fog sok látszódni, de ott egy patika. Igen. Továbbra is csordogál a takony az orromból. Ide jöttünk erre nagyon gyönyörű szé. 2 lépcsőfokra. Igen, Ja. nagyon veszélyes. Kurva nagy! És most itt fogunk bicózni. Megy le a nap. Itt legalább van lámpa. Jó. Ja! Ja! Ezt megnézem már, mi van itt. Mi a helyzet. Jó fű! Vagy mi ez? Milyen fű, ez egy zsebél. Az egy para? Mit para? Én nem merem. Én nem merem. Na csináljad már. Én Polgári Jenő hivatal. A Polgári Jenő hivatalba, ott a Polgári Jenő, a Polgári Hivatal Jenő. A polgár úrhoz, a Jenőhöz, polgár úr Jenőhöz. Na úgy, ahogy látsz te. Problémák néztek föl. De nem. Szóval sketchy volt a csundorító. Miért? Ez tök patent volt. Ja. Vagy inkább patika? Patikába! Hol lenne? Nagy patika? Hol vetted? A nagy patikába. Nagy patikába? Jaj, komoly gondok merültek itt, hogy vegyem le a kabátot, mert rajtam van a kesztyű. Leszedom magam, komolyan mondom. Azt a rohadt szerencsétlen eget rá, te. Mi a tervezet? Szóval le 360-azom, és ha túlélem, akkor visszafele meg föl 180-azom. Sok sikert. Majd holnap. Yeah. Nem akarok egy kicsit sem amúgy. Jó menő! Körülmények nem úgy adták ki. Na szóval. Ja, már gecire nem ment a nap. De a hold még nem jött föl. Nem tudom, mi a szart csináljunk. Lefagytak a lábujjaim, az ujjaim. Most tört el az összes. Jaj, te kesztyűbe vagy! Hülye fejű! Így is fázik a kezem. Ja, úgyhogy mi menjünk erre arra. Hova erre arra? Hol? Hol? A buzia. És mondjátok, van nálam nagyobb buzi szerintetek? Jobb. Hello. Megy? Jó. A faszta körülsz, 6-os dobtál? Csapó! 20. Snapchat. Leszarom. Na szóval. Ennyi volt mára. Szilánkosra fagytunk. De aztán kivertük egy... Szóval... Ennyi lett volna már. Ja, ennyi volt mára. Nagyon hideg volt. Csapó indul, most halál komolyan, csapó indul, komolyan. Ennyire volna már. Csapó 800 millió. Ja. Ennyi lett volna mára. Ez kurva ideg volt amúgy, ja. Remélem azért élvezhető a videó. Sok mindent én nem csináltam. Be vagytok tépve? Akkor jó. Tomi, igen. Én se sokkal többet. Nem baj. Ha tetszik a videó, ezt lájkolni. És mi a faszom arra? Na mindegy. Osszátok is meg.
Mokus. Iratkozzatok fel, ezt meg agyon csapom addig. Áú.